Az ellátottak kényelmét, jó közérzetét szolgálják azok az ágyak, amelyek gombnyomásra alkalmazkodnak az azt használók legideálisabb testhelyzetéhez, és amelyeket pályázati úton szerzett be a Szerencsi Gondozási Központ. Bár az ideiglenesen ellátottak részéről semmi panasz nincs a központot illetően, a gondozók mindenben igyekeznek családiassá tenni a hétköznapokat, a vezetőség megpróbálja kihasználni a lehetőségeket annak érdekében, hogy a bentlakók csak ugyan otthon, békességben és kényelemben érezzék magukat. A közelmúltban 5 olyan ágyat szereztek be, amik nem csak a komfortosságot szolgálják, de a mozgásokból adódó betegségek gyógyulásában, annak elviselhetőbbé tételében is nagy szerepet játszanak. Intézményünk 2006-ban kezdte meg működését, 10 fő részére biztosítunk átmeneti bentlakásos elhelyezést. Az induláskor a bútorok többsége az felajánlásokból, tehát már használtan érkezett az intézménybe, amely az elmúlt időszakban ezeknek az állapota tovább romlott nyilván. Ez időszak alatt kb. 100 ember fordult meg az intézményünkben elhelyezettként, és hát a bútorok állapotán ez meg is látszott. Éppen ezért nagyon örültünk annak a felhívásnak, amely az elmúlt évben a Nemzeti Rehabilitációs és Szociális Hivatal eszközfejlesztésre adott ki. Erre pályázott intézményünk, és itt sikeresen szerepeltünk, 5 darab ágyat és 2 darab matracot, speciális matracot nyert az intézmény, 7 évi tartós bérletre, használatra. Az ágyak helyzete távirányítóval változtatható, a működést Nácsa Bálintné gondozóházvezető magyarázta el stábunknak. Ezek az ágyak speciális ágyak, 4-féle helyzetváltoztatásra képesek, a fejrészen emelhetőek, középrészen, szakrális, lumbális részen, emelhetőek ágyrészen, ágyvégén, és maga az ágynak is a magasságát emelni lehet, be lehet állítani kellő magasságra. Maga a matrac, amit kaptunk, 2 darab matracot, az egy kompresszoros antidekubitor matrac, aminek a lényege, hogy egy cirkulációs rendszerrel működik, többféle cellácskák vannak benne, amik 10 percenként levegőt cirkuláltatnak át egyik cellából a másikba. Így biztosítják a bőrnek a nyomásmentesítését. Ezzel elérhetjük, hogy a dekubituszt megelőzzük. Az 5 ágy nagy sikert aratott a gondozottak körében, és mint azt az egyik látogató megjegyezte, saját otthonában is szívesen látna egy hasonló bútordarabot.